Sziasztok, ez itt egy videó, amiben egy titkos helyet fogok bemutatni a PvP Hub Sky PvP 2.1-es szerveren. A titkos hely nem más, mint a Vulkán szigeten lesz. Egy ilyen kis helyen le kell ugrani. Lávás rész is lesz benne. Ugye megyek oda. Nehezen. Itt eljöttök erre. És itt majd le kell ugrani, mindjárt mutatom. Erre, itt van. Itt a középső gombot megnyomjátok, itt leugratok, és itt ezt a gombot, ezt. Megnyomjátok, itt kinyílik. Hát remélem túlélem, de azért lejövök egy csontvászt, azért csak úgy. És ezen a jobb oldalin kell leugranotok, és itt egy kis parkour lesz, és itt van a dia, lábszárvédő, és egy warp spawn tábla. Remélem tudtam nektek segíteni, én Tobu voltam, sziasztok!